Nagyon nagy szeretettel köszöntelek benneteket a 2025-ös új évadban, az új japán évadban, amit nagyon szerettünk volna már Viktorral elétek tárni, és nagyon köszönjük a türelmet, hiszen már november eleje óta itthon vagyunk, és december 11-e van jó esetben, és azért kellett ennyit várni azzal, hogy az első részt megláthassák, mert nagyon szerettünk volna folyamatosan mindenből többet adni, és nagyon sokat tanultunk a tavalyi szériából, meg a kommentekből is, és többek között a tévében, a hátteremben is láthattok egy érdekességet, ez pedig nem más, mint a saját zenéknek az első klipje, hiszen szerettünk volna különböző japán és magyar artistokkal együtt, főleg Viktor ötletéből kiindulva, akinek nagyon hálás vagyok, egy olyan albumot csinálni, ami saját zenékkel lesz megtöltve. Ez főleg azért volt nagyon fontos, mert szerettünk volna tényleg többet adni nektek is, meg magunknak is ebből az egészből, meg a tavalyi széria vágásánál Viktor szembesült vele, hogy nagyon nehéz ehhez a JDM stílushoz, ez a japán stílushoz igazán jó zenéket leszedni bárhonnan, vagy ha olyanokat használsz, amik meg híresek, mert akár benne voltak filmekben, Initial D vagy játékokban, Need for Speed Underground és sorolhatnám, akkor meg ugye a YouTube jogdíj miatt letiltja. Tehát, hogy ez egy ilyen örök harc, és az lett a döntés, hogy inkább csinálunk saját zenéket, amelyek folyamatosan készülnek. Az elsőnek a klipjét már megtaláljátok egyébként itt a csatornán, és a hátteremben is az fut. Ez lesz többek között a főcíme az új szériának, de különböző stílusban érkeznek majd az új zenék, lesz többek között wave, trap, drum and bass, úgyhogy mindenfélét hozunk nektek, és tényleg nagyon boldogok vagyunk, hogy ezeket az alapokat, amik már készen vannak, egyébként 14 számról beszélünk, ezeket az alapokat fogjátok hallani a különböző részek alatt is, és ahogy majd érkeznek a számok, úgy nyilván egyre többször a számokat is fogjátok hallgatni. Bízom benne, hogy ez a száma Tokyo alap... Bocsánat. Tokyo Sky. Én kérek elnézést, tehát a Tokyo Sky néven futó alap, ez mindenkinek majd közel fog állni a szívéhez, hiszen ezt sokszor fogjátok hallani, miután az én kérésemnek megfelelően ez lesz a főcímbe is. Úgyhogy ezek vannak. Fontos info még, amit el kell mondanom, mert Viktor a lelkemre kötötte, hogy mindegyik zene ki lesz írva egy ilyen kis infoboxban a filmek alatt, tehát folyamatosan látni fogjátok, hogy egyébként milyen előadó, milyen zenéjét halljátok éppen most a filmekben, a japán részeknél, valamint a leírásokban benne lesz minden információ a zenékről, fönt lesznek ezek a zenék a Spotify-on is, jelenleg is van már egy Japán Special névre hallgató lejátszási lista, ezt fogja folyamatosan frissíteni Viktor az újabbnál újabb zenékkel, tehát Spotin is lehet bennünket majd hallgatni. És igazániból szerintem ennyit kellett elmondanom, most így ránézek így a kamera mögül, mosolyog a csávó és bólogat, akkor viszont én most befejezem itt a szellő istvánkodásomat, és ellátogatunk Japánba, és megnézhettek velünk együtt egy tesztet egy vadonatúj Final Edition 10-pack R35 GTR-ről. Tartsatok velünk! Voltál kedves? A kedvenc japán mozdulatom. Egy picike fék, és ez a furcsa pirosba. Szerintem nem vészes. Pont elmondta a kislány, hogy benne van a ETC kártyánk, amiről ugye már tavaly beszéltünk, az autópályakártya, de azért az itt Hakonén egy helyen azért az országban. Sok helyen nem jó, de ezen a helyen pláne nem jó. Itt kézzel kell fizetni. Hello. Ezres lenyelő azonnal. Arigato. Most repült le az összes
kamera. Nem. Próbálom nézni a hátulját. Most az igazi helyinek érzem magam picit. Helyi szerencsés újságírónak. Megkapta a tesztautót Tokióban, és az első útja a Hakonei Turnpike-ra vezetett. Az a baj, hogy fölfelé váltás nem tudom. Óriási. Kicsit más, mint tavaly a Serenával. Ettől azért minden jó érzésű férfinak föláll szerintem, gyerekekhez. Nem tudom, az 50-es, az mit jelent? Az csak a gyalogosokra és a gördeszkácsokra vonatkozik. Akkor jó. Itt volt a parkoló, nem? Ott még, várjál? Ott lesz. Itt lesz. Mennyire gyönyörű a vegetáció, mennyire gyönyörű ez az út, de jó Isten! Ott van le, Hakone. Itt pedig a parkoló. Itt pedig a kedvenc parkoló. És szokás szerint. Szokás szerint telt ház van. Igen. Berakom igényesen középre, mit szólsz? Dob be. Tudják, hogy megjöttek a magyar prolik. Rémkellemetlen helyzetbe kerültünk, jó, hogy nem beszéltem csúnyán, mert magyarok voltak a parkolóban, meg még vannak is, tehát van 3 autó, abból 2 magyar. Elképesztően boldog vagyok, hogy magyar emberrel tudunk itt találkozni, aki ráadásul az R34-jel jött, úgyhogy az első kérdésem az, hogy mit keresel Japánban, és hogy kerül hozzá egy ilyen ikon? Talán a turisták többsége, én is ugye az japán autókultúrát nagyon gyerekkorom óta ugye ezt követem, ezen nőttem fel. Szinte ugye a Halálos Iramban filmek, gondoltam, hát azért nagy élmény lenne, hogyha egy ugye igazi JDM klasszikus tudnék bérelni. Nagyon résen kell lenni, hogyha például ezt szeretnéd kivenni, ugyanis nagyon nagy az igény rá. Úgy van, hogy naponta nyitják meg az éppen aktuális szlotokat úgymond az autókra. Hát nyilván, hogyha most teszem fel, egy Subaru szeretnél bérelni, az sokkal egyszerűbb, tehát nem kell az, hogy azonnal leted a foglalásodat, hiszen valószínűleg nem mindenki ezt fog elsőként keresni. Omoshiro Rent a Car, ez az oldal neve. 2
34-es skálányuk is van. Délután 5-kor nyitják meg, ugye itteni idő szerint éjfélkor, bocsánat a nyelvatlásért, és éjféltől azonnal tudod foglalni az autókat. Nagyságrendileg egyébként hogy képzeljük el most ez a 2 nap, amíg nálad van, ez mennyi? Ez a 2 nap nekem úgy van, hát én Angliában élek, szóval nekem fontban adja meg az aktuális árfolyamat, hogyha ki szeretné átváltja. Én kértem rá extra biztosítást, ugye az ETC kártya, ugye a tollgate-eknél, ugye nekem minden egyes kapunál fizetni, hanem ez csak ugye amikor visszaviszed az autót, akkor rendezed a számlát. 800 font a 2 nap, tehát úgy kell elképzelni. Egyébként az annyira nem is vészes. Szerintem abszolút nem. Én azért többre számítottam, hogy őszinte legyek. Kicsit én is attól féltem, hogy nagyobb számot mondasz. De van kilométerkorlátozás, hogy mennyit mehetsz nincs vele? kilométerkorlátozás, de bárhova mehetsz vele. Aha. Ugye tankolni, tehát tankolod Nyilván. meg van adva, tényleg adnak egy listát, hogy nyilván mit tankolsz bele, tehát prémiumot kell, ez szerintem egyértelmű. Ezen kívül mennyit kellett elraknod foglalónak? Nincs foglaló. Nincs. Képzel, és olyan, nincsen. hogyha megkötötted a biztosítást, akkor már ilyen frízerés sincs a kártyádon, hogy valamennyit még mondjuk, hogy nehogy kárt tettél benne? Amikor lefullad az autót, raknak rá egy ilyen terhelést, hogy a teljes összeget ráterhelik, de az csak 1-2 hétig volt foglalva, vagy nem is 2 hét, talán pár napig. Aha. Tehát mindent akkor fizetsz, amikor visszaviszed az autót, tehát... Említetted kamerán kívül, de mondd el kamerába is, hogy nem ez az egyetlen autó, amit béreltél, hanem mászkáltatok itt Japánban. Így van, és azért cserélgeted magad alatt a szemétládákat, ezt lássuk be. így van, lehet cserélgetni. És lesz még valami utána? Ezután egy 9-es Evo, hát ezt ugye ebben sokan igen, nálatok Evo, nálunk Evo, mert úgyis beleköttek, hagyjad. Ebben szeretnek az emberek azért az milyen kellemetlen, csak amit itt végig sorolt az ember, nem? Tehát, hogy értem én, hogy én nagyképűben itt az R35-tel járok, de neki sokkal több esélye volt marha jó autókat vezetni. Azt mondd még meg, hogy miért szerettél bele ennyire a japán kultúrába, hogy már sokat jársz vissza ide? Engem az egész japán kultúra unblock érdekelt a történelemtől kezdve, ugye, tehát a szamurájokon keresztül át, ugye az animéket. Ez nem csak a kocsik miatt van, ez igazából úgy az ételeken át, az autók, a kultúra, az emberek, ahogy viselkednek egymás, hogy tisztelik egymást. Tisztaság van. Ugyanezt érezzük mi is. Mi se tudjuk megfogalmazni, csak nem tudjuk kibírni az otthoni légkört, hanem így van. Tehát így a tavalyi túra után így azt hittem, hogy hát oké, az lesz az egyetlen kaland így Japánban, és akkor így hát ez egy szép emlék lesz, de hát így amikor így adódott esély, hogy hát akkor idén is visszajöhetünk, akkor így nem gondolkoztam kétszer, hogy megvesszük a repülőjét, és akkor már jövünk is. Még egy kérdés zárónak, amikor ilyen autókat vezethetsz, akkor ez kézenfekvő, hogy el kell jönni a városból, és egy kicsit kell itt fönn a hegyekbe autókázni? Szerintem igen. Az a baj, hogy annyira forgalmas Tokió és a környező része, tehát hogy kicsit jobb így kiszabadulni, hogy tényleg egyszerűen, és főleg, hogyha ilyen autót tudsz bérelni, hogy ez egy kicsit kihasználhatod. Nyilván azért, amikor a szerződést megkötöd, akkor le van írva, hogy no initial D-driving, tehát ez tényleg így benne van a szerződésben, hogy azért ésszel. Hidd el, mikor mi átvettük, nálunk be lehetett x-elni azt, hogy circuit használat lesz-e. Tényleg? Én nem vihetem fel sajnos. Mi se? Ja, de igen, tehát hogy szerintem ez jó dolog tényleg, hogy ide fel tudod hozni, és tényleg akár arra viszed, amerre szeretnéd. És, nagyon hálás vagyok az infókért, és nagyon-nagyon további kellemes egy hetet kívánunk neked, hát meg még további másfél napot ezzel. Fogunk még szerintem az úton találkozni, érezzétek jól magatokat, és köszönjük, hogy vállaltad a szereplést a műsorban. Hát, én köszönöm szépen a lehetőséget. Ölellek. Ha játék és internet, irány a Játéknet. A műsort támogatta a Rédei és Pál ügyvédi iroda, a cég jogszakértője. Hedo, az út, ami összeköt. Takarítórobotok, takarítási szolgáltatások, Cleandroid. A takarítás új korszaka az Xperion-tól. E92 M3. Nem is nagyon lehetnék jobb helyen, az az igazság, és az egyik szemem sír, a másik nevet, mert iszonyatosan boldognak érzem magam, hogy egy ilyen autót tesztelhetünk itt Viktorral Japánban. Ráadásul ez az első napunk. Picit megváltozott az élet a tavalyi Toyota Sienta és Nissan Serenából. Most a Nissannak hála egy GT-rel kezdhetünk, és az első 3 napunkon ez az autó van itt. Nem is nagyon tudtunk más csinálni, mint hogy eljöttünk azonnal Hakonéra. Ezt tavaly egyébként bemutattuk nektek ezt a helyet. Ez van gyakorlatilag a Tokió közeléhez a legkönnyebben elérhető távolságra ilyen autózós út, ez a Turnpike.
Akit részletesebben érdekel az út, az nézze vissza a tavalyi adásokat, hiszen a driftnek a megszületéséről és a togézásról és a turnpike-ról ezen a szent helyen beszéltünk Somával, meg ezen a szent úton, amin azért látszik, hogy fél másodpercenként jönnek a játékosok. Ez egy nagyon szép kis MK4-es Supra, tartja az 50 km/h sebességet, ahogy mi is tartjuk állandóan. Na de vissza a GTR-hez. Szóval, hogy a másik szemem viszont nagyon szomorú, mert búcsúzni kell egy ilyen autótól. Ugye augusztus 26-án egy Midnight Purple, Midnight Lila színben legurult az utolsó R35-ös GTR a Tochigi gyárnak, ami itt van egyébként nem messze annak a gyártószalagjáról, és 17 évnyi történet után, amióta ez a kocsi van, nyilván kisebb változtatásokkal, befejeződik most a története, és rendesen elcsuklik a hangom, mert így, hogy már egy fél napja vezetem, és hála Istennek már nem az első alkalom, hogy tudtam ilyet vezetni, de nyilván ezt a legutolsó Final Edition-t ezt most tudtam csak vezetni. Ez egész egyszerűen akkora élmény, egy olyan technikai csúcsa, egy olyan technikai csodája az autógyártásnak, amit hát borzalmasan szomorúan tudok csak elkönyvelni, hogy ez sincs már, meg ez se lesz már, de jó sok szar lesz helyette, úgyhogy ettől rendesen én ki vagyok borulva, és előre elnézést kérek, nem negatív akarok lenni, de hogy ennek el kell tűnnie, az óriási baj szerintem. És hogy nem csak Európában kell eltűnnie, hanem már itt Japánban is, sőt már Amerikában is el kellett tűnnie korábban, már az ottani normák miatt is, sőt Ausztráliából is már jóval korábban el kellett tűnni az ottani normák miatt is, szóval egész egyszerűen szomorú tény, hogy ide kell eljutni az autógyártásnak, hogy ezek a csoda masinák, ezek nincsenek tovább, miközben akkora élményt nyújt, és nem csak itt, hanem a városban is zögykölődni vele, hiszen amikor ezt az autót 2007-ben piacra dobták, akkor az volt a mondás a Nissantól, hogy ez egy olyan egyszerű szupersportautó, ami mindenhol, mindenkinek, minden körülmények között alkalmas, és azt kell mondanom, hogy ez valamilyen szinten így is van. Nyilván nem olyan szupersportautó, mint azok, amikre azt mondjuk Lamborghini, Ferrari, mondhatjuk bármire, hanem annál egy sokkal élhetőbb kategória. Cserébe pont annyival élhetőbb, hogy a felhasználása is sokkal-sokkal elterjedtebbé tudna válni, ha és amennyiben még meg tudnánk vásárolni, de nem vagyunk abban a 48 000 szerencsésben, akinek legyártott ilyen autó van, és valahol a tulajdonában lehet az elmúlt 17 évből. Abban a szerencsés helyzetben vagyunk, hogy ebben a 3 napban járhatunk vele, meg abban a szerencsés helyzetben vagyunk, hogy a kis autónkon rajta van ez a kis 10 pack felirat, ami hát nagyjából azt jelenti, hogy 2024 év végén még egy ilyen utolsó próbálkozásként 2 limitált edíciót kiadott a GTR-ből a Nissan, főleg ide Japánra egyébként, ezek ilyen pár százas nagyságrendben értékesített autók. Az egyik volt a Nismo változata a GTR-nek, még volt korábban is, csak még fejlesztettebb. A másik pedig ebből a Final Editionből, tehát az utolsó edícióból a 10 pack, ami gyakorlatilag egyébként a korábbi R34-es V-Spec 2 tehát a Nürburgring Editionnek az utánérzése. Tehát ebben már mindent belerakunk, és nincs tovább. Tudjuk, hogy nincs tovább, és akkor cserébe ezzel megpróbáljuk kipipálni még azt a pár vásárlót, aki szeretne egy ilyet a tulajdonában tudni. Én köztük vagyok, csak nem tudom megfizetni, majd nyilván az árát is el fogom árulni. Hogy mit jelent a 10 pack? A 10 pack gyakorlatilag egy elképesztően sportosított, tehát a sportautót még egy kicsit sportosították, és azon belül is olyan egyedi megoldásokat alkalmaznak, főleg belül, amitől ez egy ilyen prémium érzést is ad a sportosság mellett. Aki viszont ilyen megrögzött Vida János-szerű lehomokolt szemű, annak van ugye a Nismo, ami még egy picit erősebb, és abból ki vannak spórolva dolgok, az egy picit könnyebb is, és akkor tudsz menni az elképesztően sportos irányba. Tehát ez úgy sportos, hogy egyébként benne prémium, majd mutatom belülről, de úgy sportos, hogy azért gyárilag szemiszlikkel szerelik. Ráadásul egy olyan Dunlop szemiszlikkel, amit nem is nagyon ismerek, ez egy Sport Max. Egyedi felni van rajta, azt a Race gyártja nekik, és a Brembo egyedileg gyártja hozzá a kerámia féket is. Egyébként a felni és a fék az ugyanúgy a Nismo verzión is megtalálható, tehát hogy ebben nem különbözik a két autó. A 10 packnek még a jellegzetessége az, hogy alul, ha megnézitek, minden fekete, míg a Nismon általában karbon kiegészítők vannak, itt minden fekete, meg a motorháztetőn a kis plusz légbeömlő is fekete. Tehát nagyon vicces helyzetekbe keveredtünk már az elmúlt 2 órában, például itt a Turnpike aljánál még a kamerákat szerelte a Viktor,
addig jött egy helyi srác a szüleivel, aki csak följött ide autókat nézegetni, és kiugrott, és azonnal mondta, hogy Final Edition, és kérdeztük, hogy tesó, hát ezt te honnan? És mondta, hogy hát ő pontosan tudja, hogy a fekete alja ezzel a felniszettel, az csak így, ráadásul a Final Edition 10 packből ez a szín van, ez az ezüst, a Nismoból ugye van a híres, ez a karbonszínű, és van ugye a lila, ami volt az utolsó darab, és van egy ilyen zöld, egy sötét zöld, ami gyönyörű szép, ezt lehetett még választani. Egyébként a zöld az annyira jellemző, hogy majd az utasterében látni fogjátok, hogy ennek is a belseje egyébként azt a sötét zöld színvilágot kapta meg, de hogyha 10 pack, akkor ez a szép ezüst van. Nyilván van hozzá nagyon menő mozgáskorlátozott kártyánk, és hát erősen azzal szórakozunk Viktorral, hogy egy mozgáskorlátozott helyre próbáljuk mindig bepréselni a járművet, de ennél sokkal fontosabb, hogy pontosan mi is van a motorháztető alatt, ami pedig nem más, majd menet közben megmutatom, ami nem más, mint egy 3,8 literes dupla turbós benzinmotor, egy V6-os benzinmotor, ami ebben az autóban 570 lóerőt teljesít. Ez azért is izgalmas, mert amikor 2007-ben kijött az első GTR, akkor még csak 480 volt, ez most arra azért fölment 570-re, és akkor gondolhatnánk, hogy a sok norma miatt ez egy sokkal nehezebb autó. És képzeljétek el, hogy nem. A 2007-es is már ez az 1750-60 kg volt, aztán volt egy időszak, amikor majdnem fölment 1800-ra, sőt volt olyan is, amikor 1800 fölött volt egy picit a GTR, és ezek a Final Edition-ök most megint ilyen 1740-1730, sőt, ahogy mondtam, a Nismo verzió még egy picit tud olcsóbb lenni, úgyhogy 570, 650 Nm-es forgatónyomatéka van, természetesen egy egyedi összkerékhajtáson, tehát ez mindenhol hajt, kegyetlen élményt nyújt. Talán az egyetlen olyan érdekessége technikai szinten, ami nekem meglepő, hogy van a Nissannál 7 meg 8 sebességes automata váltó is, miközben egy gyönyörű szép régi Porsche ide jön hozzánk, ennyi, jön haverkodni. Ez, hogy mindenki integet, mindenki szeret mindenkit, ráadásul, hogy a GTR-nek alapvetően is integetnek, ezt sem bírjuk Viktorral megszokni. Szóval az a lényeg, hogy 570 lóerő, és ennél gyakorlatilag két erősebb változat van, a Nismo Final Edition az 600, és van egy olyan sportváltozat egy korábbi 2022-es verzióból, ami tud 630-at is, de szerintem ez az 570 pont elég, nem fullad be a rajtnál, őszintén szólva. És hogy milyen nagyon fontos a rajt, ha már itt mondtam, miközben egy újabb Porsche csapat érkezett, ők minket forgatnak, mi pedig őket forgatjuk, Itasha designban van megcsinálva. Szóval tudjátok, ez az Itasha, ez a matricázott manga stílus. Szóval, és emberkesztyűbe, figyelj, bőrkesztyűbe beszalsz, imádom. Szóval, hogy miért fontos egyébként ez a rajtolás, meg nem fullad be a rajtba, ez nem csak humor, mert a GTR volt az egyik első olyan autó 2007-ben a szériagyártású kocsik között, amelyben hivatalosan is volt rajtprogram, illetve van mind a mai napig is. Az mondjuk egy érdekessége, hogy beszéltem jó pár tulajjal, hogy azért túl sok rajtot hivatalosan a telemetria nem szeret, és azt egyébként a szerviznél figyelgetik, mert ugye a telemetriája az folyamatosan nézi, hogy te mit csináltál vele, tehát egy pár darab rajt után azért kell vinni szervizbe, de van benne rajtprogram, úgyhogy tud mindent. Szóval egy iszonyatosan különleges autó, imádom, hogy itt próbálgathatjuk, és itt mehetünk vele, meg máshol is, de nyilván itt a Turnpike-on. Úgyhogy már is becsütsenek, és akkor mutatom, hogy mit kell tudnotok belülről. És látjátok, lehet kulturáltan is menni. Subaru, Mitsubishi, Corvette, RX-7, Porsche, a barátok legurulnak, érted? Ott egy GTR is, csak az íze véget. Egy NSX, ha jól látom, mert olyan lapos, és a végén még egy aktuális Subaru, amelyik leválik a csapatról. Hát igen. Ez az, amit mi nem vehetünk, tudjátok? Ez az. Ettől is ki vagyok borulva. Ők mennek még egy kört. Érzed, milyen illat van? Kár, hogy a YouTube még nem illatosított, mert azért látszik, hogy fölfele a srácok rúghatták annak a 8 autónak, lefele meg csak gurulnak, mert olyan fékszag van, mint az állat. Úgyhogy... És figyelj, és ez egy kedd-dél, srácok. Kedd van. Tehát nem tudom, hogy az... Lehet, hogy hétvégén nem tudnánk megállni a parkolóban, most azon gondolkozom, de kedd-dél van, mindenki imád mindent, boldogság van, sokkal jobb idő, mint tavaly. Baromi nehéz felfogni, hogy hol vagyunk, meg mi történik egyébként. Ezt most halálkomolyan mondom mindenkinek a kamera másik oldalán, mert összefossa magát az ember tényleg. Na jó van, ott tartottam, hogy megyek, azt megnézem a kocsit belülről.
A küszöbön is látszik ugye a GTR, ami nem csak egy felirat, hanem egy 3D-s logó, tehát hogy azért volt pénz lóvéra. Mellette természetesen a 10-pack, és ha már lent vagyunk, akkor az, hogy a lábszőnyegen is 3D-ben van rajta a GTR, és egyébként van egy kis karbonberakás az íze véget, mert miért ne. Ahogy egyébként nagyon sok karbon van természetesen az utastér közepében, viszont ha megnézitek a műszerfalat, meg az egész műszeregységet, azért az látszik, hogy olyan túl sokat nem változtattak 2007 óta, tehát ez manapság már picit elavultnak mondanám, de igazániból amikor az ember egy ilyen autót vezet, akkor egyáltalán nem érdekli, hogy ez elavult. Például még a Nissan központ sem volt természetesen tisztában azzal, hogy ki lehet rá tükrözni az Apple CarPlay-t és az Android autót. Egyébként ez 2021 óta opció a kocsiban, de mondom úgy adták oda, hogy hát nem tudják átállítani, és csak japánul beszél, hogy ne haragudjunk a navigáció miatt, majd hát mondtuk, hogy azért ezt higgyük el, hogy megoldjuk, és ki is tudtuk tükrözni. És amit már említettem korábban, hogy itt van az ülés, ez a zöld színű, ami egyébként nagyon kényelmes, de ha megnézitek a támláját, azért nem az ilyen diszkoszvető sérültekre, ennyi. Nem az ilyen diszkoszvető sérültekre tervezték, picit nekem szűkös a támla, de nagyon jó oldaltartása van, és hát látszik ez a zöld szín, amit mondtam nektek, hogy ez most a Final Edition-öknek az egyik sajátja, hogy ilyen zölddel varrott bőr van benne. Olyan őrült nagy változás egyébként a korábbiakhoz képest nincsen. Ebben a verzióban még az Alcantara műszerfalat tudja Viktor megmutatni, meg ezeket az extrákat. Ezek járnak gyakorlatilag azzal, hogy te a Final Edition-t vetted meg, és abból is a 10-packet, ahogy már mondtam, a luxusabb, az igényesebb, a prémiumabb verziót. Úgyhogy szerintem ennyi bemutató után most már majdnem biztosan menni kéne, a gyerek is sír a háttérbe, szerintem ő is menne, mert ezt az autót igazániból vezetni kell, úgyhogy baromira unom a beszédet, megyek, vezetek egy kicsit, és akkor majd közben is, hogyha ráérek, majd mondok pár szót. Ha játék és internet, irány a Játéknet. Takarító robotok, takarítási szolgáltatások, Cleandroid. A takarítás új korszaka az Xperion-tól. ProGame Goldex Kft. Professzionális élelmiszeripari megoldások. Támogatunk a sportruházat és a küzdősportok szakértője a BP Fight. Ki az a Dominic Toretto? Ez nagy boldogság. Ez vége nagy boldogság. Nem hiszem el, hogy egy szomorú, de nekem erről... Final Edition GT, akkor Japánban, érted? Nem lehet ezt. Óriási. Ez nagyon durva. Na, csak hogy egy kicsit beszéljek akkor a kocsiból belülről is. Ahogy már kintről említettem, az utastere azért valami keveset változott az elmúlt 17 évben. Nyilván vannak kisebb módosítások, de azok azért elenyészőek. És ugye, itt valami helyzet van, Viktor, oda nézz. Kis világítós ember, útszélén parkoló segítőautó. Visszaveszünk kulturálisan. Ja, tényleg valami van. Vágják a füvet. Tiszteletem, integet, hogy... Mehetünk nyugodtan. Ehhez az egy darab nem dolgozó emberhez volt 4 darab dolgozó ember. Hát ilyen magyaros, tudod? Szóval, azért a fedélzeti rendszer, meg a középkonzol... Megverjem nyomni? Function, ne. Jó, nyom meg, mert akkor kirakja azt ezt a kis képernyőt, ami nyilván a GTR-eknek a sajátja, ugye, hogy digitálisan megmutatja az összes olyan értéket, ami fontos lehet egy gyorsabban közlekedő ember számára. Ugye nem csak vízhőfok van, hanem van
van motorolaj hőmérséklet, és van hajtásnak a hőmérséklete, és ami szintén nagyon fontos, mert ez ugye az első GTR-eknek a gyenge pontja volt a váltó. Természetesen van G-erőmérő, előre-hátra és a kanyarokba is, és a turbonyomást is megmutatja, hogy mikor mennyit tölt a kocsi. Úgyhogy ez az alapképernyője, ez egyébként valami keveset változott azért az elmúlt 17 évben, de most már, ahogy mondtam, legalább van Android Auto és Apple CarPlay is, ami a felhasználási szempontból nagyon sokat számít. Van köridőmérő, tehát itt több oldal van, amit lehet váltogatni, ilyen preseteket. Ez micsoda? Ja, Ez pedig G-erőfék, és nézegeti az elmúlt 20 másodpercet. Hát ezek mind inkább ilyen pályás felhasználáshoz hasznosak szerintem főképpen. Mondjuk el gyorsan, bocs, hogy közbevágok, hogy ugye azért nem mertem megnyomni, mert idefele, hát kicsit a CarPlay az nem az erőssége. Igen, tehát azt még gyakorolja. Ez érdekel bárkit? Csak úgy kérdezem. Egyébként szerintem felhasználás szempontjából ez igenis egy nagyon fontos info, mert hogy 2021 óta van csak ez az opció egyáltalán, addig nem tudta a kocsi, és ugye még a Nissanos kollégák is azt mondták, hogy ezt ne is számítsunk rá, hogy össze tudjuk kötni a telefonunkat, majd azért utána megmutattuk, hogy de tudjuk. De szerintem azért a fedélzeti rendszer a mai világban egy nagyon fontos része az autónak, bármennyire is egy élményautóban ülsz, azért az, hogy oda találj valahova, meg lássa a értékeket, meg mondjuk jó zene szóljon, és erről azért a Bose Hi-Fi gondoskodik, azért ezek fontos apróságok, amik kellenek bizony egy-egy ilyen autóba. Imádom azokat a kocsikat, amikor a fordulatszámmérő itt előttem van középen nagyba, és kisebben van a mennyivel mész mutató, az odométer, és hát 340-ig van órázva, az íze véget, mert hát szükség esetén tud ez 250 fölött is igényesen. És egyébként van egy nagyon menő kis itt változtatható középső picike digitális kijelző előttem, amin különböző értékeket tudnék nézni, guminyomásoktól kezdve minden egyebet, de nem tudom nézni, mert csak japánul beszél, úgyhogy nyomkodtam. Hát ő nem dolgozik nekünk. Az utastér többi része, ugye egy cockpit formátumban ülök, be van fordítva felém a teljes középkonzol, ez is kicsit azt mutatja, hogy mennyire vezetőközpontú ez az egész. Nyilván kétzónás digitális klíma, és ez a 3 kapcsoló még nagyon fontos, ez is az GTR sajátossága, ahol ugye a hajtást lehet állítani különböző módokban, középen a gátlókat lehet állítani, a komforttól a sport, illetve hát ugye az R módig, és természetesen van kipörgés gátló is benne, amit szintén ki tudunk kapcsolgatni. Úgyhogy ezek a legfontosabb gombok, van egy ilyen BMW iDrive-hoz vagy bármihez hasonló forgókapcsolós rendszer, ez nyilván a fedélzeti rendszer tudja változtatni, azzal tudsz benne navigálni, hát soha nem fogom megfogni, és ha elfelejtenéd, hogy mibe ülsz, akkor azért a biztonság kedvéért itt van egy 10 pack felirat, és ami a modern világban már nagyon ritka, szerintem 2025-ben keresni kell, az, hogy olyan kézifék van benne, ami nem elektronikus, hanem hidrós kézi, nem? Ez egy normál kézifék szerencsére. Különlegessége ugye a Final Edition-öknek, amit mondtam, ez a zöld varrású bőr, ami itt a Victor előtt is megjelenik, meg ugye abban ülünk, meg itt középen is, de természetesen nagyon sok karbonkiegészítő van az autóban mindenhol, minden súlycsökkentés miatt, és ami még különlegessége, ugye a műszerfal tetején lévő full alcantara bevonat, ami azért alapvetően extrának tűnik. Felhasználás. Elképesztően jó vezetni, de azért ember legyen a talpán, aki ezt meglovagolja. Iszonyatosan nehéz a szervója, pont azért, hogy minél több információt visszaadjon az útról. Csocsó, hát az út közepéről fotózom. A konkurencia. Itt van egy kilátópont, hát Fuji nincs egyelőre, úgyhogy köd meg van. Szóval elképesztően nehéz a szervója, de ezt nem lehet felróni hibának, hiszen pont azért van, hogy pont az ilyen kanyargós utakon minél több visszajelzésed legyen, és minél jobban tudjad irányítani. Viszont hihetetlenül jó élmény az, hogy ilyen komolyabb kanyarokba is alig kell fordítani a kormányon. Nyilván nem a parkolásáról híres a kocsi, tehát a városban ezzel a manőverezés meg a parkolás az nincs, de ilyenkor hegyi utakon jön ki az, hogy minimálisat kell csak fordítanom rajta, és gyakorlatilag ez, hát úgy mondom, hogy a rokiknak van kitalálva, mert hogy félkézzel is gond nélkül el tudod vezetni, mert nem kell átfogni soha, mert a legnagyobb kanyarokat is letekerem gyakorlatilag egy kézzel bármikor. Elég kemény a futó. De vagy ez? Nem a szél hordta össze. 900 liter. Apámmal építettük. Etesítek meg ezt a 600 lovat aztán rendesen. Szóval
A futóműve kemény, de mit is várnánk egy ilyen autótól, ami 20 szolos kerekeken, ami ráadásul 285-ös szélességű gurul. Nyilván ezeken a jó minőségű utakon vállalható, de a legkisebb útengyenetlenséget is érzem. Ahogy a városban egy minimálisan rosszabb minőségű úton megyünk, gyakorlatilag kirázza a fogatból a tömést, de ez megint csak nem újdonság, egy ilyen szupersportautónak ilyennek is kell lennie, hiszen nem lehet kasznidőlés, meg nem lehet egy puha futómű, mert konkrétan úgy nem tudnák eladni, tehát ennek ez a sajátja. A fogyasztási adatokról nem szívesen beszélek, ha nem használjuk, akkor 20, ha használjuk, akkor a csillagos ég, de szerintem azzal is el kell tudni valakinek lenni, hogyha ilyen autót vásárol, ha még tud, vagy egy ilyen autót vesz használtan, akkor azért ezzel gyakran kell az üzemanyagtöltő állomásokat meglátogatni, tehát ezen kéretik majd nem csodálkozni senkinek. Mi is gyakorlatilag az eltelt 75 km alatt már egy negyed tankot elfogyasztottunk belőle, úgyhogy igen, azért ez nyilván fogyaszt. Ráadásul itt prémium, otthon 100-as üzemanyagot igényel a kis jármű, úgyhogy azt sem szabad elfelejteni, hogy ez nem a legolcsóbb HTO-ból megy, hanem azért erre azért kell költeni üzemanyagilag is. Megyek egyet visszafelé. Lőjed neki. És akkor tudom folytatni a mondókámat. Seggét dobd el. Seggét dobd el. Hát az összkerekesnek azért az nem olyan könnyű, de lehet vele autókázni. Iszonyat nagy élmény. Szóval fogyasztásról beszélgettünk, úttartásról, vezetésről beszélgettünk. Iszonyatosan nagy élmény egy ilyen autóval közlekedni, és amit az elején mondtam, hogy ugye úgy hozták a kocsit, hogy bárkinek bármikor bárhova, én ezt azt gondolom, hogy ezzel nem nagyon lőttek mellé, hogy ez tényleg ez a kocsi baromi sok mindenre alkalmas, amikor is éppen most egy ilyen újabb GTA környezetbe kerültünk. Hihetetlen. Csodálatos. Ezt beszéltünk idefele, hogy milyen szürreális ez az egész, hogy igen. egy Final Editionbe eljöttünk ide Hakonéra, és igen, az első japán napunk. Tegyük hozzá, hogy igen. Nyilván valószínűleg először megy le ez az adás, de hogy tegyük hozzá, hogy ez az első. Igen, innen már csak visszaesni lehet, azt gondolom. És beszéljünk még arról, ugye, hogy nincs tovább, tehát ezt már kint is elmondtam, de hogyha még volt, akkor mennyiért? Ugye egy alap GTR itteni áron körülbelül 40-42 millió forintnak megfelelően, ezek a különleges edíciók pedig 60 fölött voltak, amikor még meg lehetett venni. Én azt gondolom, hogy nem csak ezeknek, hanem az összes GTR-nek elképesztően módon fel fog menni Európában is az ára, mert hogy egyedi lesz, és jelenleg még fix információnk nincs róla, hogy jön az R36, ami plug-in hibrid lesz, de elszólásokból úgy tűnik, hogy lesz folytatása, hiszen azért a Nissan is ráébredt, hogy nem lehet abba hagyni ezt a szériát, mert egész egyszerűen olyan történelme van, amit ugye tavaly a Heritage Collection-be azért... Miközben a pampafűvel szétütöd az autó szélét. Már megyek középen, vigyázok a fényezésre. Szóval azért a Soma elég jól bemutatta nekünk, hogy maga a GTR fogalma, először mint Skyline, aztán mint csak maga GTR, hogyan épült föl, hogyan történt, mennyire különleges edíciók vannak, akár 33-ból, 34-ből, vagy ebből a 35-ből is. Tehát nem lehet ezt a sztorit abba hagyni, mert amit az elején mondtam, nem veszhet ki a világból ez az élmény, nem veszhet ki ez a technika, nem veszhet ki ez a mérnöki tudás, ami ebbe a kocsiba benne van. És azért beszélek ilyen érzelmekkel, mert elképesztően nagy élmény egy ilyen kocsit egyáltalán látni, vezetni, és elképesztően nagy élmény ilyen környezetben vezetni. És ez nem függ attól, hogy 150-nel megyek, vagy 32-vel, mert minden egyes méter szerelem ezzel az autóval, úgyhogy én nagyon csúnyán oda lettem. Viktorral mi még itt folytatjuk az autókázást. Biztos, hogy lesz még a GTR-rel anyag másik részekben is, mert szerintem még a maradék 2 napban, amíg nálunk van, megyünk olyan helyekre, ahol majd biztos meg fogják vizsgálgatni mások is, hiszen a Nissan, mikor odaadta, akkor is mondták, hogy ha ezzel azért mondjuk Daikokun megállsz, akkor azért tömeg lesz körülötte, hiszen mindenki tudja, hogy ez az utolsó edíció. Úgyhogy biztos lesz még szó az R35-ről, de maga a tesztje az már ennyi volt. Úgyhogy tartsatok majd legközelebb. Igen, Viktor? Én csak jelentkezni akarok, mert nem volt alkalmam megköszönni a nézőknek a kommentáradatot, ami nagyon jól esik mindenkinek, a csapatból úgy értem, hogy mindenkinek, és a nézőknek is biztosan. Úgyhogy én ezúton szeretném megköszönni. Bocs, hogy belepofátlankodom itt. Nem, ez egy nagyon szép lezárás volt, és teljesen igazad van, ezzel kellett volna. Hogy az első széria, hát a BZ beszámolóiban láthatjátok majd a hosszabb részekből, hogy voltak elképesztő szituk, amikor tényleg mindenre 1 óra volt, most azért is jöttünk több időre,
és nyilván én felelek azért, hogy a minőség jó legyen, nem is szeretnék ebből leadni, úgyhogy ha valami nem tetszik, akkor a Viktort lehet szurkálni. Hát, rugassatok ki egyébként, ez rossz itt nekem, úgyhogy... De a viccet félretéve ezt mindenképp el akartam mondani, mert erről én nem tudtam kommunikálni, de szeretném, hogy tudják azok, akik írják, hogy minden kommentet elolvasunk, és hogy nagyon-nagyon jól esik. A rosszakat kétszer is. A rosszak is nagyon jól esnek, igen, mert az algoritmus pörgetik. Na, jó van, most már sok lesz. Final Edition lezárás Zoli papától. Ezek voltunk mára, nincs is mit mondanunk, jövő héten is nézzetek majd bennünket, addig is kövessétek a csatornát, üdv mindenkinek, hello, sziasztok! Takarítórobotok, takarítási szolgáltatások, Klindroid. A takarítás új korszaka az Xperion-tól. A műsort támogatta a Rédei és Pál ügyvédi iroda, a cég jogszakértője. Hedo, az út, ami összeköt.